Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk a látóképi tófürdő, népszerű nevén Macsi Balcsi bejáratánál. Amint láthatjuk, ez a fürdő most kicsi elhanyagolt állapotban van, ami azonban ennél jóval nagyobb probléma, hogy 2022-ben az üzemeltető a végleges bezárás mellett döntött, azaz a továbbiakban nem kívánják ezt a területet tófürdőként üzemeltetni. Ez a döntés különösen felháborító annak fényében, hogy előtte semmilyen módon nem kérdezték meg a lakosságot, noha Debrecen egyik legnépszerűbb fürdőzőhelyéről van szó, sőt, még csak nem is tájékoztatták a lakosságot a döntésről, utólag a sajtóból értesülhettünk az eseményről. De nézzük is, hogy mik voltak ennek az előzményei. A látóképi tófürdőt 1981-ben létesítették, és legutoljára 2019 nyarán volt nyitva, 2020-ban a koronavírus járványra hivatkozva nem nyitották ki. Az üzemeltető azzal indokolta ezt a döntést, hogy a fürdő területén nem tudnák biztosítani a járványügyi intézkedéseket. Már önmagában véve ez is nevetséges indoklás, hiszen ha abba belegondolunk, hogy a helyette látogatható nagyerdei strandon minden nyáron heringparti szokott lenni, ez azt jelenti, hogy van olyan medence, amelyikben adott esetben nagyobb az ösztérfogata az embereknek, mint a víznek, míg a látóképi tófürdő területén akár a 10 méteres távolságot is nyugodtan lehet tartani. 2021-ben szintén a Covid-ra hivatkozva nem nyitottak ki. Ugyanakkor fontos információ még, hogy 2020-ban a zárvatartás időtartama alatt fejlesztéseket ígértek be, többek között több száz fa ültetését ígérte az üzemeltető, amelyek majd hűs árnyékot fognak biztosítani. Ebből jelen pillanatban nem nagyon látunk semmit, ha csak faültetés alatt nem a másfél méteres gazt értették, hűs árnyék helyett viszont végleges bezárást kaptunk. De nézzük is, hogy miért óriási veszteség ennek a strandfürdőnek az elvesztése egész Debrecen és környéke számára. Egyrészt ez a strandfürdő azért is volt népszerű, mert kedvező áron pár száz forintos belépővel be lehetett lépni, tehát a szegényebb rétegek számára is elérhető volt. 2019-ben 900 forintba került egy felnőtt, és 600 forintba egy nyugdíjas, illetve diák napi belépő, délután 4 óra után pedig úgynevezett úszójeggyel már 500 forintért is be lehetett jutni. Azok az emberek, akik az olcsósága miatt jöttek erre a helyre, minden bizonnyal nem fogják tudni kifizetni a nagyerdei strand 4-5000 forintos belépőit, ami azt jelenti, hogy egy átlagos család ki szeretne menni a nagyerdei strandra, akkor egy nap alatt gyakorlatilag 15-20000 forintot is ott hagy. Ezek a családok nem fogják választani a nagyerdei strandot, hanem helyette egyáltalán nem fognak tudni strandra járni. Mindezek mellett azonban nem csak a kedvező ára miatt volt népszerű ez a strandfürdő, hanem azért is, mert a strandolás fürdőzés mellett számos egyéb lehetőséget is biztosított. Lehetett itt például kempingezni, voltak tűzrakóhelyek, lehetett sütni, főzni, ami baráti társaságok, családok számára is ideálissá tette, illetve volt egyéb sportolási lehetőség, röplabdapálya, pingpongasztal, és emellett számos helyi vállalkozó számára is bevételt jelentett, hiszen árultak itt fagyit, saslikot, hamburgert és számos egyéb dolgot. A strandfürdő bezárásával ezek a helyi vállalkozók is jelentős bevételtől esnek el a nyári szezonban. Ami azonban különösen egyedivé teszi ezt a strandot, az az, hogy jelen pillanatban már ez az egyetlen szabadvízi, természetes vízű strandja Debrecennek. Ha tehát ez véglegesen bezár, akkor Debrecenben és környékén egyáltalán nem lesz természetes vízű strand. És hát nyilvánvalóan egy természetes vízű strand az teljesen más élményt ad, mint akár egy akvapark, vagy egy termálfürdő, vagy egy uszoda, tehát emiatt is mindenképpen szükség lenne a strand további üzemeltetésére. Mindezek fényében a döntést kezdettől fogva elfogadhatatlannak és felháborítónak tartom, éppen ezért mindent megteszek azért, hogy ez a strandfürdő a továbbiakban is üzemeljen tófürdőként. Ahhoz azonban, hogy érdemi lépéseket tudjunk tenni, legelőször is át kell tekintenünk azt, hogy egyáltalán kinek a fennhatósága alá tartozik ez a tófürdő. Amint azt a velem együttműködő ügyvédek segítségével megtudtam, a látóképi tófürdő területe Debrecenhez tartozik,
a 0312-es helyrajzi számú ingatlanról van szó, amelynek tulajdonosa a Magyar Állam, vagyonkezelője pedig a Tiszántúli Vízügyi Igazgatóság, a TIVIZIG, amely üzemeltetési szerződés keretében bízta meg a Tófürdő üzemeltetésével a Tiszamenti Regionális Vízművek ZRT-t. Amint azt a sajtóból megtudhattuk, a bezárás közvetlen előzménye az volt, hogy a TRV ZRT, a Tiszántúli Regionális Vízművek kezdeményezésére az üzemeltetési szerződést megszüntették, a Tiszántúli Vízügyi Igazgatóság pedig nem keresett új üzemeltetőt, ugyanakkor arra is utalásokat tettek a sajtóba, hogy nem kívánják az egész létesítményt felszámolni, csupán tófürdőként nem kívánják a továbbiakban üzemeltetni. Mindezek fényében megkerestem a két illetékest, azaz a Tiszántúli Vízügyi Igazgatóságot és a Tiszamenti Regionális Vízművek ZRT-t e-mailben. A TRV ZRT-től eddig nem kaptam választ, ugyanakkor a Tiszántúli Vízügyi Igazgatóság jogi osztályától már érkezett egy válasz e-mail, amelyből fontos információkat tudhatunk meg. Ebben a levélben megerősítették azt, hogy az üzemeltetési szerződés felmondása a Tiszamenti Regionális Vízművek ZRT kezdeményezésre történt, ugyanakkor arra is felhívták a figyelmet, hogy a létesítmény tófürdőként való üzemeltetése a jövőben azért nem megoldható, mert az illetékes hatóság a 0312-es helyrajzi számú ingatlant átminősítette halgazdasági vízterületté. Önmagába véve az átminősítés is már meglehetősen furcsa, hiszen a tófürdő mögött található látóképi víztározó egy óriási területű halastó, illetve horgásztó. Ehhez képest a Macsi-Balcsi területe elhanyagolható, tehát halgazdálkodási szempontból semmiképpen nem indokolt az, hogy éppen erre a tenyérnyi területre van szükség. Mindezen információ birtokában a következő kérdések merülnek fel. Miért kezdeményezte a TRV ZRT az üzemeltetési szerződés felmondását? Mikor történt a felmondás, és mik voltak ennek a pontos körülményei? Mi volt a szerződés pontos szövege? Milyen hatóság és mikor minősítette a Debrecen 0312-es helyrajzi számú ingatlant halgazdálkodási vízterületté, illetve ki a jövőbeli üzemeltető, aki ezt a területet szeretné üzemeltetni, hiszen arra történtek utalások, hogy nem kívánják a létesítményt megszüntetni, csak nem tófürdőként kívánják a továbbiakban üzemeltetni. Az ügy sikere szempontjából kulcsfontosságú információ lenne az is, hogy a halgazdálkodási vízterületté való minősítést megelőzően milyen minősítése volt a területnek, hiszen ahhoz, hogy ezt továbbiakban is tófürdőként tudjon üzemelni, a legelső lépés az lenne, hogy minősítsék vissza. Mindezen kérdésekkel a továbbiakban megkeresem a TRV ZRT-t személyesen az ügyfélszolgálati irodájukban. Tartsanak velem! Itt vagyunk a Tiszamenti Regionális Vízművek ZRT Debrecen irodájánál. Lássuk, hogy a feltett kérdésekre milyen válaszokat adnak az ügyfélszolgálat munkatársai. Sikerült beszélni a TRV ZRT ügyfélszolgálatának munkatársaival, azonban azt a választ kaptam, hogy érdemi információval nem szolgálhatnak a feltett kérdésekre, mivel nem vagyok tulajdonosa az említett létesítménynek. Mi azonban itt nem állunk meg, hanem személyesen fogjuk felkeresni Kincses Dánielt, a TIVIZIG igazgatóját, illetve Bakondi György Patrikot, a TRV ZRT vezérigazgatóját. Az említett szereplőkről azonban annyit érdemes tudni, hogy Bakondi György Patrik annak a Bakondi Györgynek a fia, aki többek között Orbán Viktor belbiztonsági tanácsadója, illetve Pintér Sándor belügyminiszter személyes jóbarátja. A TIVIZIG felettes szerve pedig az az Országos Vízügyi Főigazgatóság, amely közvetlenül a Pintér Sándor vezette belügyminisztérium irányítás alá tartozik. Itt említeném meg az ügy harmadik szereplőjét, a TIVIZIG levelében említett hatóságot, amely a látóképi tófürdő területét halgazdálkodási vízterületté minősítette. Mindebből világosan látszik, hogy a Macsi-Balcsi bezárásának ügye meglehetősen összetett és befolyásos kormányzati szereplők is érintve vannak benne. Minket azonban ez egyáltalán nem riaszt vissza,
Már csak azért sem, mert egész biztosan komoly törvénytelenségek történtek. Már önmagában véve az is jogellenes, hogy amint az a felvételeken jól látszott, az üzemeltető a rábízott vagyon teljes mértékben elhanyagolta és átengedte a természet erőinek. Az is gyanús, hogy a koronavírus járvány csak ürügy volt a 2020-as és 2021-es zárvatartásra, ugyanis az üzemeltető már 2018-ban is kísérletezett a bezárással, csak akkor lakossági nyomásra végül elálltak szándékuktól. Mindezeket figyelembe véve, jó magam, illetve a Mi Hazánk mozgalom debreceni és balmazúvárosi szervezetei és országos politikusai a szükséges jogi, társadalmi és politikai lépéseket meg fogjuk tenni, és a küzdelmet mindaddig folytatjuk, amíg el nem érjük a végső célt, vagyis, hogy a látóképi tófürdő újra tófürdőként üzemeljen és fogadja a környékbeli lakosokat.